tudom, mi történt, de ezen a videón nincs megállítva. Amíg lehetsz 1 másodpercig nézni a feketességet zene nélkül, van 7 darab like. És azon van a legtöbb like. Szóval, hogy itt 0 like, 2 like, 2 like, ként ott írja 2, 2, 1, 2, 1, 3, 4, és ezen meg 7. De most nem tölt be. Szóval, hogy így normálisak vagytok? Már nem azért. Hát, picit furi. Na de köszönöm a figyelmet. Új videók a Telós Csatin. Na viszontlátásra.